Kedves gyerekek, igazán szép születésnapra jöttünk össze. A mai napon született Benedek Elek apó, 153 évvel ezelőtt Kisbaconban, és 70 évvel később ugyanabban a faluban ment el közülünk, de itt hagyott valamit, amit azóta nemzedékek élnek újra és újra, egy csodálatos életművet, egy csodálatos gyűjteményt, a magyar népmeséknek az összegyűjtött világát. Elek apót nem csak a erdélyi kisiskolások szerették meg, amikor a trianoni döntést követően hazament Erdélybe, és úgy döntött, hogy az ottaniakat fogja szolgálni és segíteni, hogy megőrizzék hagyományaikat, nyelvüket, kultúrájukat. Nem csak ők szerették és emlegették Elek apónak, hanem azóta mondhatom, hogy az egész nemzet Elek apónak hívja. És amikor néhány évvel ezelőtt, mátán egy évtizeddel ezelőtt is, Sándor bácsi megkeresett azzal, hogy neki van egy ötlete, egy emlékkutat kéne ide állítani ebbe a kis parkba, az ő lakóépületével szemben, ahol ha kinéz, akkor rögtön mindig láthatná Elek apó kútját, ezt a követ, amit aztán elhoztunk ide a Hargitáról, Belokó Miklós megfaragott, és azóta ebből a kis gyíkből folyó vízzel élteti, felüdíti az erre járókat. Akkor azt mondta nekem Sándor bácsi, hogy két apó van a magyar nemzet szívében, Bem apó és Elek apó. Bem apó szobra már ott áll a Dunapart mellett, hát indokolt, hogy valahol egy helyet találjunk Elek apónak is, itt az ország fővárosában, Budapesten, Budán. Ezt az álmát akkor megvalósítottuk, de nem sokkal később egy újabb ötlettel állt elő. Ha már itt van a kút, akkor kéne mellé még valami, egy intézmény, ahol ezek a mesék nem csak, ahogy így a kút előtt megállnak felgondolhatók, hanem fel is idézhetők, meg is eleveníthetők. És ebből lett a Mesemúzeum. És engedjék meg, hogy szívből köszöntsem Kárgyádi Sándort, aki nem csak, hogy itt van közöttünk, hanem igazán ötletadóként és kezdeményezőként talán a mai nap legfontosabb szereplője. És engedjék meg, hogy most megkérjem őt, hogy egy pár gondolatot osszon meg velünk Benedek Elekről, és arról, hogy milyen tervei vannak még. Mert én elkezdtem mondani, csak mondtam.